Azzal kezdeném, hogy a környezetvédelmi irányelvek és igazából a gazdaságossági szempontok is egyértelműen azt láttatják, hogy a gazdálkodók keresik az alternatív megoldásokat, és próbálnak olyan technológiai elemeket beiktatni a hétköznapi gazdálkodásaikba, amelyek segítségül lesznek a következő évben, években, mert azt gondolom, ez egy kulcsfontosságú dolog lesz, hogy milyen módon tudjuk a költségeket csökkenteni és a hatékonyságot javítani. Hát nyilván mi is ebbe az irányba készülünk, és olyan termékekkel fogunk megjelenni a kiállításon, egyébként ezzel a termékdíj pályázaton is beneveztünk, amely a nitrogén és a foszforra fókuszál, tehát olyan mikrobiológiai készítményeket szeretnénk bemutatni, amelyek a nitrogén kötés révén nitrogénben, tehát nitrogén tápanyagban, vagy éppen a foszfor mobilizálás révén foszfor tápanyag vonatkozásában tudnak majd segítséget adni a gazdálkodóknak, és ezeket a lehetőségeket alapvetően a szintetikus műtrágyákkal és az egyéb technológiákkal nagyon szépen össze lehet kombinálni. A legfontosabb az, hogy egy olyan mixet hozzunk ki, és egy olyan mixet tudjunk a technológiába építeni, ami a hektárra vetített költségét a gazdálkodónak mérsékelni tudja. Tehát ezek az újdonságok biztos, hogy ott lesznek, érdemes lesz eljönni. Emellett lesz egy agrárökológiai programra vonatkozó információs pontunk, tehát akit az újdonságok vagy a friss hírek érdekelnek, azok a teljes kiállítás alatt ezen az információs pulton friss információhoz fognak tudni jutni. Tehát én úgy gondolom, hogy egy olyan kiállításról van szó, ami országos szinten viszi a kiállítók hírét, és ha ezt hozzá tudunk tenni, támogatni tudjuk a gazdálkodókat, akkor megérte, hogy itt vagyunk. Szeretünk itt lenni, és azt gondolom, hogy most is úgy készülünk, hogy nem lesz egy nyugodt percünk sem. Hát mindenképpen érdemes kilátogatni, és én azt gondolom, hogy a legfontosabb az, hogy azokat az új technológiákat, azokat az új alternatívákat testközelből megismerhetik, akik kilátogatnak a kiállításra. Nem csak nálunk, igazából az összes kiállító szerintem erre fog fókuszálni. Tehát aki eljön, információhoz fog jutni. A támogatási rendszer kapcsán is nagyon fontos, hogy a legfrissebb információkat a gazdálkodók megszerezzék. Én azt gondolom, hogy a kiállítás erre is egy nagyon alkalmas dolog lesz. És nálunk lesz még egy, hiszen nagyon fontos szerepet játszik nálunk az edukáció, a szakmai képzés. Mi szeretnénk még egy saját szakmai magazinunkra épülő attrakciót is behozni a kiállítói térbe. Talaj Plusz magazin elnevezésű szakmai újságra szeretnénk még egy olyan programpontot felépíteni, ami még inkább vonzóvá teheti, hogy meglátogassanak bennünket. Találkozzunk január végén az Agromaság Expón, szeretettel várja a Filazonit Kft. És a gazdálkodókat.